Kevés olyan misztikus élőlény van, amely úgy beragadt az emberi fantázia világban, mint az unikornis. A tisztaság és a szűziesség, majd Krisztus szimbóluma épp úgy volt, mint a legyőzhetetlen szabadságvágyé. A popkultúrában a kislányok cuki és erős barátja, amely szivárvány csíkot húzva a másságot és az LMBTQ közösséget jelképezi, és gyakran vezeti a varászrektől kába felnőtteket is, akik elvágynak a szürke hétköznapjaikból. A valóság nyomasztóbbnak tűnik, egész pontosan 3 tonnányinak, de szerintem az igazi egyszarvú, az indiai orrszarvú és csuda szerzet. Mielőtt azonban nekivágnák a megismeréséhez, jöjjön az intro. Bioport, I love this channel. Beautiful animals, so good. Almost as intelligent as I am. Bioport állattár, nehéz súlyú unikornisok. 10-1 tény az indiai orrszarvúról. Mint a rövid bevezetőből is kiderült, egy igazi nehéz páncélos lesz a videó témája. Pontosabban 10 érdekességet gyűjtöttem össze vele kapcsolatban, amelyekből szokás szerint egy ökörség. A végén majd kiderül, melyik az, addig lehet a fejet törni. Már mindegy másét, csak képletesen. 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10. De vágjunk is bele a felsorolásba. Első, az igazi unikornis. A bevezetőben már utaltam az indiai orrszarvú mitológiai rokonságára. Azt, hogy ez nem az én fantazmagóriám, az is bizonyítja, hogy a tudományos neve a Rhinoceros unicornis, ráadásul az orrszarvú páratlan ujjú patás, tehát valóban rokon a lovaknak. Ez azért érdekes, mert az unikornist egy lószerű állatként képzelték el elején, igaz őzlábakkal és oroszlánfarokkal. A dél-európai és a közel-keleti mitológiában nem szerepel, mint mondjuk a kentaur vagy a hidra, viszont az ókori görög Indiáról szóló útleírásokban igen, mint a távoli tájak egzotikuma. Talán az orrszarvú és egyes antilópfajok, amelyek messziről és oldalnézetből egyszarvúnak tűnhettek, lehettek a mintaadói. Minden esetre az ókori influencerek a leírásaikat csodálatos történetekkel egészítették ki, hogy még kelendőbbek legyenek, semmi sem változik, és megszületett az unikornis képzete. A vad és nemes egyszarvúé, amely annyira tiszta, hogy csak szűzzánnyal lehet elkapni. Mert annyira elbűvöli a vad természetű bestiát az ártatlanság, hogy megszeridülve hajtja a fejét a leányzó ölébe. Mondjuk az nem szép dolog, hogy az incerek nem váltják ki belőle ezt a reakciót, de hát a világ igazságtalan. Megint. Az unikornisok tisztaságával függ össze, hogy ellenáll a mérgezésnek, sőt a szarva igazi méregdetektor, izzadással vagy remegéssel reagál a gyilkos kemikáliákra. Miután hajdan nagy divat volt mindenféle mérgekkel egyenlíteni a gubancos öröklődési szálakat, minden pénzt megért egy olyan eszköz, amely hatásosan jelezte az ártó szándékkal fűszerezett ételeket és italokat. Vették is jó drágán az unikornis szarvakat a főnemesek, királyok és bíborosok. Micsoda? Egy nem létező állat szarvait használták. Valóban máig fennmaradtak ezek a tárgyak, de természetesen ez egy túlpisság volt. A ravasz vikingek narválfogakat árultak unikornis szarvaként. És feltételezem, hogy garanciát nem vállaltak. A középkor emberének tehát nem volt kétséges, hogy az unikornisok léteznek, ráadásul még a Bibliában is szerepel az állat, akkor meg feltétlenül lennie kellett, mint a szepültelen fogantatásnak. Második, született ellenségek. Nagy természetfeletti ellenkezés vagyon az éléfánt és a rinocérosz között, úgyhogy egymással meg is harcolnak. Írta miskolci Csulyák Gáspár, református lelkész élete fő művében, az 1702-ben kiadott műcíme is tökéletes. Egy jeles vadkert, avagy az oktalan állatoknak, úgymond a négylábúaknak, a madaraknak, az halaknak, az csúszó-mászó állatoknak, a bogaraknak 5 könyvbe foglaltatott teljes históriája. Ha lehet írva, az biztos úgy is van, mondhatnánk némi malíciával, de most jön a döbbenet. Ebben van igazság. A két hatalmas állat között valóban előfordulhatnak agresszív interakciók.
Csak szemben a Babar mesével nem az orrszarvúak a támadók, hanem inkább az elefántbikák, amelyek közel kétszer akkorák, mint a rinocéroszok. Az agressziónak több oka is lehet, az elefántok védhetik a territóriumukat, főleg a vízforrásokat a betolakodóktól, vagy az elefántbikák párzási vagy másztállapota. Ilyenkor ugyanis a bikák agya szinte fürdik a tesztoszteronban, rendkívül ingerlékenyek, szóval egy másik nagyméretű állat jelenléte kiválthatja a támadását. Megfigyelték, hogy az olyan elefántbikák, amelyek nem idősebb hímek között nőttek fel, szóval nem volt egy apaképük, sokkal többször és kegyetlenül támadtak az orrszarvúakra, mert nem tudják kontrollálni az agressziójukat. Az összecsapások többnyire úgy végződnek, hogy a rinók eriszkolnak olyan gyorsan, ahogy csak tudnak. Bár eljenként előfordulnak halálesetek is. Azt, hogy mennyire perverz volt az ókori rómaiak fantáziája, számos történet támasztja alá. Nem csoda, hogy eszébe jutott a két óriás összehetszelése is. Nem volt túl gyakori esemény, hiszen méregdrága volt mindkét jószág, de kiemelt eseményeken szerét ejtették az ilyen látványosságnak, mint például a Kolosseum megnyitóján időszámításunk után 80-ban. Az indiai mogulok udvarában is a szórakozás egy formája volt a két állatpár viadalának megtekintése. És melyikük nyert? A leírások alapján úgy tűnik, az minél szűkebb hely a orrszarvúaknak kedvezett. Az indiai orrszarvú nem csak a tülkével, hanem a harapásával is veszélyeztette az elefántok hasi lágy részeit. Viszont ahol volt az elefántnak elég mozgástere a taktikázásra, ott rendre ők nyertek. Így vadon is ők vannak előnyben, bár mint mondtam, a természetben ritkán végzetesek ezek az összecsapások. Harmadik, a tülök. Mert bizony nem szarv, hanem tülök, ami az orrszarvúak fején ékeskedik. Ugyanis szemben a csontos agancsal a szarv és a tülök kültakarú eredetű szarúképződmény. A szarv azonban egyfajta szarúhüvely, amely egy csontképződmény körül alakul ki, ez a szarvcsap, míg az orrszarvúak tülke nem kapcsolódik a koponyához, és tiszta keratin, vagyis olyan, mintha tömören összenőtt haj lenne. Ugyanúgy folyamatosan nő, mint az ember körme, és ugyanúgy kopik is. Az 5 orrszarvú fajból 3-nak 2 tülke, 2-nek az indiai és a jávai orrszarvúnak csak egy-egy van. A méretük is változó, a 2 afrikai fajnak, a széles és keskeny szájú, mások nevükön fehér és fekete orrszarvúaknak a tülke igencsak tekintélyes lehet. Az előbbinek akár 1,5 méter hosszú is lehet, de a feketék is büszkélkedhetnek méteres orrnyúlvánnyal. Az indiai szerényebb, mindössze 50-60 cm maximum, csere viszont hatalmas fogaikat is be tudják vetni a küzdelmeik során. Negyedik, a gyógyító. És ha már eljutottunk a tülökig. A képződmény, amely évmilliókig segítette a rinocéroszok túlélését, majd az elmúlt évszázadokban okozta a pusztulását. És nem azért, mert trófea. Az csak a gazdagok közül is kevesebb kiváltsága lenne, hanem a gyógyerő miatt, amit ennek a szőrképletnek tulajdonítanak. Elsősorban lázcsillapítónak és méregtelenítőnek vélik. Emlékeztek az unikornissal kapcsolatos hiedelmekre? Visszaköszön. Az tévhit, hogy a kínai orvoslás afrodiziákumnak tekintené. Úgy általában nem jellemző ez, viszont valami miatt elterjedt ez a hit. Sőt, mikor a nyugati orrszarvúvédelmi szervezetek olyan reklámkampányba kezdtek az orrszarvú védelmében, hogy használj inkább viagrát, mesd az orrszarvút, éppen ez keltette föl az érdeklődést, és kezdték eleként használni. Hát gratuláció a nagy okos marketingeseknek. És most jön a meglepetés. Amikor az orrszarvú védő szervezetek megszponzoráltak egy átfogó tudományos kutatást, hogy bebizonyítsák a tülkök gyógyerőtlenségét, 2023-ban meglepő eredményre jutottak. A tülök valóban hatástalannak bizonyult minden bajra a ráktól a magas lázig, amire úgy vélték, hogy használ, viszont kiderült, hogy gyógyítja a T-viszonyt. A pontos mechanizmussal még nem jöttek rá, hogyan és miként hat, mindenesetre Nepálban sietve megszigorították az illegális ószarvú szarvcsempészet büntetési tételeit. Annak ellenére, hogy a természet egy patika, van az a gyógyszer, amiért nem érdemes mindent megtenni. Inkább éljünk egy kis T-viszonnyal, mint az orrszarvúak hiányával. Yes, I did it! Yes, I did it! 5. A páncél.
Az indiait páncélos orszarvúnak is nevezik, teljes joggal, hiszen külsőre valóban egy késő középkori páncélos lovagra emlékeztet, aki tetőtől talpig vérpáncél fed. Ez azonban merő optikai csalódás, valójában természetesen összefüggő a bőre, fura is lenne, hogyha nem az lenne. Ahol vastagabb, ott akár 5 cm vastag is lehet, vagyis valóban nem túlzás a vastagbőrű elnevezés. Apropó vastagbőrűség. Tényleg létezett régebben egy ilyen kategória, még a neves 18. századi francia természettudós Cuvier alkotta meg a pachydermata kategóriát. Ő elsősorban anatomus volt, és pusztán a külső jegyek alapján csoportosította az állatokat. Így kerültek egy társaságba a vízilovak, az elefántok, az ószarvak, a tapírok és a disznófélék. Mind növényevő, nagytermetű és vastag bőr fedi őket. És Cuvier mélyen hívő katolikusként úgy gondolta, a fajok állandóak, legfeljebb időnként egy-egy deus ex machinaként ránk szakadó katasztrófa megrostálja őket, talán már Isten megunta az állatkerti gyűjteményét. Kortársa Lamarck viszont már felismert, hogy a fajok változnak, csak a mechanizmusra nem jött rá, hogy miként. Erre Darwinig kellett még várni. Szóval a két tudós rendesen összeháborúzott, amely háborúból Cuvier a kor sztártudósa jött ki győztesen, Lamarck pedig elszegényedve vakon halt meg, a műve a szalonok gúnyos megjegyzéseinek a tárgya lett. Hát van ez így. A tudománytörténet azonban végül igazságot szolgáltatott, így az is kiderült, hogy vastagbőrű csoport nincs, hiszen teljesen más eredetű állatokat vett bele Cuvier. Az egész jelenség mögött a konvergens evolúció áll, vagyis a különböző eredetű állatok a hasonló környezeti kihívásokra hasonló evolúciós válaszokat adnak, ezért tűnnek rokonnak. De térjünk vissza a páncélhoz, ami jól véd a mechanikai sérülésektől, de a vészhívóktól nem. Miután a mozgékonyság megőrzése érdekében nem lehet mindenhol egyformán vastag, a lemezek közötti részek vékonyabbak, ezek terül-terű asztalkának számítanak a gerinctelen vámpíroknak. Ez ellen kétféleképpen lehet védekezni, dagonyákban egy másodlagos sárpáncél kialakításával, vagy külső szolgáltató segítségét igénybe venni. Ezek azok a madarak, amelyek örömmel csípkedik fel az orszarvú bőréről a kellemetlenkedő létformákat. Ilyen a pásztorgém és a pásztor meinó, az utóbbi egy seregélyféle. Hatodik, a nehéz súlyú. Míg a jelenkorban él minden idők legnehezebb állata a kékbálna a maga 150 tonnájával, a mai kor szárazföldi állatai nem számítanak óriásoknak. Persze itt sem kicsik, a legnagyobb az afrikai elefánt kivételesen akár 10 tonna is lehet, bár többnyire 6-7 tonnás. Az ázsiai elefánt már valamivel kisebb a maga 4-6 tonnájával. Az elefántok után már holtverseny alakul ki, a széles szájú és az indiai orszarvú, valamint a nílusi víziló súlya kb. 3 tonna. Az indiai orszarvú marmagassága általában 180 cm körüli, de ritkán akár 2 méter is lehet. Viszont a földtörténet legnagyobb szárazföldi emlőse egy ősi orszarvú volt, a Paraceratherium, amely kb. 23-34 millió éve élt. A marmagassága 5 méter volt, de ehhez még egy hosszú nyak is társult, így akár 7-8 méter magasan is hordhatta a fejét. A súlya is tekintélyes, akár 20 tonna is lehetett. Bár ősi orszarvú, akkor még nem volt tülkük, ez csak később jelent meg a törzsfejlődésük folyamán. Hetedik, az ötök bandája. A jelek szerint az orszarvúaké egy sikeres törzsfejlődési vonalnak számít, legalábbis számított az emberi civilizáció megjelenéséig. Páratlan ujjú patásként a legközelebbi rokonai a lovak és a tapírok. Az eocénban megjelent első orszarvúak még kicsik, kutyaméretűek voltak, mint a Hirachius, amelyek megjelenésükre inkább a mai tapírra emlékeztettek, de kialakultak hosszúlábú, antilopszerű formák is. A már említett Paraceratherium az oligocénben élt. A miocénben újabb formák alakultak ki. A Teleocerász egy vízilóra emlékeztetett, míg a Menocérásznál megjelent a tülök, mely annyira sikeresnek bizonyult, hogy a csoport védjegyévé vált. A jégkorszakban a gyapjas orszarvú, vagyis a Cölodonta kereste a hó alatt a táplálékát Európában is, illetve Szibériában élt a hatalmas Elasmotherium, amely 2 méteres egyszarvat hordott a homlokán, tehát ő áll legközelebb a mitikus egyszarvúhoz.
Aki szereti a rejtélyeket, annak egy fontos információ. Mindössze kb. 35 000 éve pusztult ki, vagyis jó pár ezer évig együtt élhetett a modern ember őseivel. A jelenkor orrszarvúi 3 ágra oszlanak. Az afrikai vonalat két tülkű faj képviseli, a már említett keskeny és szélesszájú orrszarvúak. Az indiai és a jávari orrszarvúak szintén közeli rokonok, csak az utóbbi valamivel kisebb méretű. Mindkettőnek páncélszerű a bőre, és nagy metsző fogaikat is bevetik harc közben a tülkük mellett. A legkisebb, a szőrös, 2 pici szarvú szumátrai orrszarvú, amely érdekes módon a gyapjas orrszarvúhoz áll közel. Fura, mert az ázsiai elefántnak is közelebbi rokonai a kihalt mamutok, mint az afrikai elefántok. Kellemes fejtörőkkel szolgál a ősfejlődés. Az orrszarvúak szinte mindegyike magányosan járja a vadont. Azért szinte, mert a szélesszájú orrszarvú nőstények kisebb csapatokban állnak össze. A többiek viszont kifejezetten agresszívek a fajtársaikkal, még a különböző neműek is a párzási időszakon kívül. Apropó párzás. Nem túl romantikus esemény náluk. Először az illatanyagok vezetik egymáshoz a randi partnereket, és az udvarás egy bujónak is beleillik. A fogantatás után emlősök körében rekordhosszúságú vemhesség következik, amely 15, az indiai orrszarvúnál 16 hónapig tart. A nőstények és a borjai között nagyon szoros a kapcsolat, nem véletlen, hiszen meg kell védeni őket a nagyragadozóktól. Ez kb. 2 évig tart, majd ahogy megszületik az újabb borjú, a mama elzavarja az előzőt. Még hosszú időt kell várniuk a fiataloknak az ivarérettség eléréséig, ez akár 8-10 év is lehet. Hát mindezek alapján egyértelmű, hogy az orrszarvúak nem úgy szaporodnak, mint a nyulak. Nyolcadik, majdnem kipusztulva. Az 5 orrszarvú faj egyikének se túl rózsásak a kilátásai, bár az afrikaiak még talán jobban állnak egyes alfajok kivételével. A szélesszájú orrszarvúnak a legkedvezőbbek a kilátásai, kb. 17 000 egyede él a dél-afrikai alfajának, igaz, a Kelet-Afrikában lévő alfaja gyakorlatilag kipusztultnak tekinthető, ha jól tudom, csak 2 van belőle. A keskeny szájú orrszarvúból 6-7 000 egyed él még, szerencsére növekvő tendenciával a védelemnek köszönhetően. Az indiai orrszarvút majdnem kipusztította a túlvadászat a gyarmati időkben, az angolok és a helyi előkelőségek ugyanolyan kéjjel gyilkolták őket. India függetlenné válása után, mint egyfajta nemzeti jelképállap, kiemelt védelmet kapott, és ennek köszönhetően a pár száz egyedből ma már 4000 lett, bár ez sem nagy szám, de a faj legalább megmenekült a kipusztulástól. Annál rosszabb a 2 kisebb ázsiai faj helyzete. A jávai orrszarvúból mindössze 70-80 egyed, a szumátraiból pedig 50-nél is kevesebb él vadon. Sajnos állatkedben sincsenek, így minden bizonnyal a kipusztulás a faj sorsa. Leginkább az orrvadászat veszélyezteti az orrszarvukat, a már kitárgyalt tülök aranyáró értéke miatt. A 2000-es évek közepe fele olyan szinten ment a tülök iránti hajsza, hogy még múzeumokba is betörtek egy-egy darabét Európa szerte, még Magyarországon is. Az alacsony szaporodási ráta nem teszi lehetővé a veszteségek pótlását, így csak a különleges fegyveres védelem menteti meg a populációkat. Több helyen próbálkoznak azzal is, hogy a vadőrök levágják az élő egyedek tülkét, hogy ne ejtsék el őket az orrvadászok. Kilencedik, mennyire veszélyes az orrszarvú? Az orrszarvú nem olyan veszélyes, mint azt a köztudat tartja, bár nyilván pusztán a súlya és a fegyverzete halálos. Viszont nem támad úgy bosszúból az emberre, mint az elefánt, és nem olyan ingerlékeny, mint a víziló. Tudni kell, hogy alapvetően ijedős állatok, ráadásul gyengén is látnak, ezért egy hirtelen zaj vagy az ember váratlan felbukkanással megrémíteti és ellentámadással serkenteti, ilyenkor pedig nem érdemes az útjába állni. Körülbelül 10 és 40 közöttire vehető a halálos balesetek éves száma. Úgy lehet elkerülni a bajt, hogy az orrszarvú lakta vidéket, főleg a magas sűrű területeket nagy zajjal járjuk, így elkerülhetnek minket, mert alapvetően elkerülnek. Ha viszont szembe találkozunk velük és támadásba rendülnek, semmiképpen se próbáljunk meg egyenes vonalba szaladni előlük. Lomhának tűnnek ránézésre, de simán fel tudnak gyorsulni akár 50 km/h sebességre is. Viszont manőverezésben gyengék, ezért sok éles kanyarral futás közben növelhetjük az esélyeinket. Sok sikert! Tizedik, a pápa orrszarvúja.
A végére pedig maradjon egy hihetetlen történet a 16. századból. Akkoriban nyílt meg a világ a nyugat-európai birodalmak számára, a felfedezők járták be keletet és nyugatot egyaránt. Kié legyen az új világ? Akkoriban még Portugália és Spanyolország volt a két fő vetélkedő fél, a pápa pedig a döntő bíró, mindketten igyekeztek elnyerni őszentsége jóindulatát. Ma már ugyan elképzelhetetlen ilyen, de szívhez szóló ajándékokkal is igyekeztek kedveskedni a döntéshozónak. Tudva lévő volt, hogy 10. Leó pápa bolondja volt az egzotikus fenevadaknak. Első Mánuel portugál királytól már volt egy elefántja, név szerint Hannó. És mi lett méltó párja egy elefántnak? Hát egy orrszarvú. Ami volt a portugáloknak, miután az indiai Gujarat szultánja ajándékozott egyet Manuelnek. A Rino 1515-ben érkezett meg Lisszabonba egy hosszú hajóutat átvészelve, óriási feltűnést keltve. Állítólag a király próbaképpen össze is eresztette egy fiatal elefánttal, amely nem értékelte az ókori legendákat, és ilyetében kirohant az arénából. No, ezt az orrszarvút küldte ajándékba a pápának Manuel. Nyilván nem akart vele úgy átkelni az Alpokon, mint Hannibal az elefántjaival, maradt a tengeri út. Útközben Marseille-ben is megálltak, hol első Ferenc francia király is megcsodálta a zöld köntösbe bújtatott, aranyláncokkal ékesített bestiát. Itália partjainál azonban beütött a krach, minden diplomata rémálma, az ajándékot szállító hajó szikrára futott és elsüllyedt. Bár az orrszarvú ki tudott volna úszni a partra, de azok a fránya aranyozott láncok visszatartották, így meg is fulladt. Ment fel a menthetőt, a hulláját gyorsan kitömték szalmával, és így mutatták be Leónak. De ez már nem volt ugyanaz, a pápa nem volt elragadtatva a bűzlődöktől. Ez a nap nem a portugáloké volt. Az orrszarvú végül a Vatikáni Múzeumba került, de aztán nyoma veszett, lehet azért, mert később se lett rózsaillatú. Viszont a művészettörténet leghíresebb állatábrázolása megőrizte a képét. Albrecht Dürer, a Magyarországról származó német reneszánsz művész örökítette meg a neves orrszarvút. Bár híres volt precíz metszeteiről, a képen azért van némi hiba, például a plusz szarvacska a váltájékon és a pikkelyes lábak, de a mentségére legyen mondva, maga nem látta a modelljét, csak elmesélték neki, hogy nézett ki. Úgy meg viszont egész pontos lett. Elértünk a végére, így föltettem a kérdést, hogy vajon mely sztoriban volt a hiba. De hogy fokozzam az izgalmakat, először nézzünk egy videót birkózó orrszarvakról. Annyit hozzátennék, hogy a tülők méregetésben végül senki sem sérült meg. Aki arra tippelt, hogy még a modern tudomány sem talál semmi gyógyerőt az orrszarvú tülkében, az nyert. Az orrszarvú tülkének éppen annyi a gyógyhatása, mint a körmünk rágásának, vagyis semmi. Sajnálatos, hogy milyen tragikus következményei vannak az emberi butaságnak. Nem is egy. Ha tetszett a videó, csak kövessétek. Lesznek még érdekes állatok rajta, némi történelem, meg utazások is.